Sziasztok srácok! Ebben a mai videóban megpróbálunk játszani a Minecraft 1.0-ás verzióval, amit T-Launcherből értem el. Próbáljuk meg, legyen a verzió neve mondjuk, hát így 1.0. Most kreatívba legeneráljuk, mert nem survival-zni fogunk. Nem survival-zni fogunk, csak miért van? Ezeket nem tudom eldobni, de valamiért ide került egy adag. Na, inventory. Azt mondta barátom, hogy ez egy egyenes cucc lesz. Hát nem az. A láva az itt nem is lehet izélni. Keresni, itt így kell lefele. Majd lesz egy crate modos videó is. Nem tudom, ki ismeri crate modot. Nem lehet futni. Nem lehet futni, nem tudok futni. Jó, mindegy, akkor ennyivel lehet repülni, értem. Itt a kutyák épp megeszik a birkákat. Na mindegy, az a lényeg, hogy lehetséges, hogy lesz ebből a verzióból videó, vagy akármi. Nem lehet legörgőzni a cuccokat. Ó, lehetséges lesz ebből a verzióból videó, és vagy hát akarjátok, rajtatok múlik, hogy milyen tartalmat szeretnétek látni. Még ilyenkor is voltak pisztonok. Hogy rajtatok múlik, hogy milyen tartalmakat szeretnétek látni. Robban a TNT, elég fura. Milyen hangja van ezt? Ide berobbantok az állatok közé egy TNT-t. Nem is egyet. Ez szerintem nagyot fog robbanni. Ott maradt egy. És ha lesz ebből videó, akkor kivinni próbáljuk. Majd meg lesz egy crate modos videó, ugye? És ez a videó igazából csak arról szól most, hogy így körülnézek az 1.0-ás Minecraftba. Nem is tudom, hogy igazából ilyen létezik-e alapból a Minecraftban, mert T-Launchernek szerintem a T-Launcher rakta így össze a tehén, az hogy spawnol a fán. Hogy spawnol a fán. Te mit keresel itt? Mindegy, hagyjuk. Hát ez ilyen fura. Na, ez szerintem nem csak szerintem fura. Jó, próbáljuk meg átmenni a Netherbe. Az is régi textúra, aztán az Endbe. Hogyha még megtalálom, és itt csak így lesz, hogyha még megtalálom a obszidient, hogy itt át lehet egyáltalán menni. Igen, át lehet. Most kell. Igen, át lehet, úgyhogy akkor nézzük meg, hogy milyen. Ez ilyen fura portál lesz. Egyre nagyobbra kellett volna építeni. És nézzük. Kíváncsi leszek, mi van a Netherbe. Hoppá. Kíváncsi leszek, mi van a Netherbe. És minden teleportáláskor meg fogom kapni ezt a sok itemet. Ez minden esetre elég nem szépen néz ki ez a textúra. Mondjuk alapból, ahogy megláttam a lávát, így gondoltam, hogy nem lesz valami szép. És a piglin miért támad kreatívba? Mondjuk nem tud megütni, de... És ha... Jó, hogy ezek konkrét lávába ugranak, értem. Gyere le. Jó,
Nem kell ez. Elég. Milyen hangja van. Te is rám a grózó. Gyere. Es le. Nem kell piglin. Piglinek kell. Nem tudtok megütni, nem tudom, hogy mit akartok tőlem. Végén az egyik őtök lávába fog kerülni. Vagy mindkettőtök. Először te. Jó, hogy még lökni akar ő. Még ő akar belelökni engem a lábába. Mert akkor... Van ő spawn egg. Talán van. Nem hiszem. Hát zenét nem akarok Minecraftból mutatni, mert copyrightot nem akarok. Nem tudom, Fortress-t, hát ha Fortress-t találnék esetleg. Bár az se biztos. Nincsen valami... Chat sincsen. Game modot se lehet váltani, szerintem, vagy igazából, hát úgy generálom le a Word-et, ahogy szeretnék benne játszani, és akkor az úgy is marad. Hát állatokat kéne keresni, vagy legalábbis élő halott mobokat. Ti még nem jöttek el, hogy gyertek piglinek. Te is gyere. Igazából elég furán néznek ki. Gyertek bele a lávába. Igen, ezek konkrét belemennek értem a lávába. Én most nem nyúlok a géphez. Na, gyertek piglinek. Lávázni. Okos malac. Miért tudok ilyen távolról ütni? Ez normális? Ők szerintem egy ideig nem fognak még elégni, de mindegy, hagyjuk őket. Piglin. Na jó, hagyjuk a piglineket. Próbáljuk meg felmenni a Nether tetejére. Jó, most már esküszöm, hagyom a piglineket békén. És ugyanilyen gyorsan haladok flyolva, mint sétálva. Nem azért. Flyolva kicsit gyorsabb. Jó, még. Szevasztok piglinek. Gast, hát ha van való Gast. Hol van? Gast, gyere ide. Nem látom. Hát nem látom, hogy szerintem srácok ez a videó ennyi is lett volna, amint visszamegyünk az endbe. Vagy hát még lehet megnézem a endet. Nem tudom, az is ilyen régi kinézetű szerintem, de ki lehet hagyni, de megnézem, még van idő. Van idő végül is. Na, visszajöttünk. És próbáljunk end portált építeni, ha lehet egyáltalán. Vagy ha létezik end dimenzió itt. Hát amint látom, szerintem vagy nem lehet megépíteni, vagy a dimenzió még nem létezik. Ezt szerintem Fortress is hiába kerestünk. Na, akkor viszont ez a videó tényleg ennyi lett volna. Írjátok meg kommentben, milyen
tartalmat szeretnétek még látni ezen a csatornán, és én megpróbálom nektek elhozni ezt a tartalmat, akár modolt, Minecraft, vagy akármit megpróbálhatok. Azt hittem azok a vízben enderelnek, mert most már ezzel a launcherrel így minden lehetséges. Na, sziasztok!